Hatodik házassági évfordulójukon égett Porik Béla is ide otthona. A férj azóta egy sátorban él a leégett ház romjain. Házassági évfordulónk volt a szombaton. Kész, meg volt a házassági évfordulónk. Na sajnos el van. 10 perc alatt égett Porig a házaspár érdi otthona. Béla most a leégett ház a romjai között egy sátorban húzza meg magát, hogy vigyázzon a megmaradt értékeire, a feleség az anyukájához költözött. A tüzet elektromos zárlat okozta, a falban futó vezetékek gyulladtak ki. A házon nem volt biztosítás. Nem tudunk, hol aludni ketten, most rosszul éreztem magát, hogy nem tudott átjönni. Béla már hetek óta a ház felújításán dolgozott, amikor megtörtént a tragédia. Köszönöm vakulni benne a szobába, mostan is érezni ezt a kábelszagot, égett kábelszagot. Sötétség jött valahogy, és ilyen nagy durogás, csattogás, valami recsegés, propogás. Akkor fölnéztem itt a konyhába, itt a mennyezetre, és már lángolt középen. De olyan füst volt, hogy nem láttam. Béla még éppen ki tudott menekülni a házból, mielőtt az berobban. Megfogtam a kést, levágtam a gázpalackot, holom alá csattam, és kiszaladtam egy szál papucsba és rövid nadrágba. Nem tudtam mit tenni, csak hát annyira égett már, hogy menekültem. A házat életveszélyessé nyilvánították, mert bármelyik pillanatban leszakadhatnak az elszenesedett gerendák. Sátorban élek, vigyázok a értékeimre, próbálom letakarni, amit menthető, ami nem, az meg megy a szemétbe. A tűz felemésztett minden emléket. Hát ez volt még édesanyám, a házat is felörököltem, régi képei volt. Béla újjá szeretné építeni a házat, hogy mi hamarabb beköltözhessenek a feleségével. Te mit üzennél a házaspárnak? Írd meg kommentben.